vadak az utakon. Akár 1 millió forintnál is többet fizethet az az autós, aki egy nagy testű őzet gázol el. Éppen ezért sokan nem is jelentik a balesetet. Nyári kártevők. A vízhiányos, száraz időjárás, vagy éppen a túl sok csapadék sem kedvez nyáron a kerteknek. Egy jól felépített kert képes saját magát védeni a kártékony állatoktól. Kiállítás a levéltárban. A most nyílt közel 150 dokumentumot feldolgozó tárlat az első világháború gazdasági és társadalmi hatásait mutatja be. Akár 1 millió forintnál is többet fizethet az az autós, aki egy nagy testű őzet gázol el. Éppen ezért sokan nem is jelentik a balesetet. A Kölcsei Televízió híradóját látják. Köszöntöm Önöket! A napokban kezdődött és augusztus közepéig tart az állatnász időszaka. Ilyenkor pedig bármikor az utakra tévedhetnek. Az őz a leggyakoribb nagyvadfaj Magyarországon, és több tízezres az állomány Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében is. A fokozott óvatosságra a rendőrség is felhívja az autósok figyelmét. Vadveszélyjelző táblák az utak mentén, ezekre a következő hetekben még jobban kell figyelniük az autósoknak. Július közepétől egy hónapon át tart az őzek násza, amikor az amúgy bujkáló állatok bármikor felbukkanhatnak az utak mentén, vagy akár át is haladhatnak rajta. A meleg napokon ez főleg inkább az esti órákban és éjszaka jellemző. Leggyakoribb nagy vadfaj az őz Magyarországon, Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében is több tízezerre tehető az állomány száma. Egy baleset során pedig akár milliós büntetésre is számíthatnak az autósok. Megvan adva az FM, a minisztérium által minden őznek, minden állatnak, vadállatnak az eszmei értéke. Egy őzgida 50 ezer forint, egy suta 100 ezer forint. Ha 350 gram fölötti bak már egészen tekintélyes áru, vagy ha nincs agancsa, de hát ez természetesen csak a téli időszakra vonatkozik, akkor 350 ezer forint is lehet, és vannak olyan extrém esetek, amikor egy-egy 500 grammos trófeát viselő bakot ütnek el, akkor bizony millió forint fölött van az értéke. Fontos, hogy az autóval közlekedők este felkapcsolt távolsági fényszóróval haladjanak az utakon, így jobban láthatóvá válnak az állatok. Ha vaddal találkoznánk, lassítsunk le, ha pedig hirtelen ugrik elénk egy nagy testű állat, rögtön vészfékezzünk és ne rántsuk el a kormányt, mert egy fának vagy a szemben közlekedő járműnek ütközve még súlyosabb lehet a baleset. Ha egy autós mégis előtt egy őzet, hívja a rendőrséget, amely értesíti majd a helyi vadásztársaságot, mivel a vad a szervezet tulajdona. A társaság csak abban az esetben felel a balesetért, ha valamelyik tag arra vadászott és ezzel az útra terelte az állatot. Az első és a legfontosabb az, hogy mindent meg kell tenni egy további baleset elkerülése érdekében, tehát lehetőség szerint félre kell állni az útról, használni kell az elakadási jelzőt és a szükséges távolságba kihelyezni a fényvisszaverő háromszöget, azonnal értesíteni kell a rendőrséget, akik majd felveszik a kapcsolatot a helyi vadásztársaság megfelelő emberével. A baleseti helyszínelőkök nyomokat fognak rögzíteni, fényképfelvételeket készítenek, rögzítik a sofőr adatait, és megvizsgálják azt, hogy a vezető használta, vagy betartotta a maradéktalanul a kereszt szabályait, és tulajdonképpen megvizsgálják azt is, hogy az érintett útszakaszon ki volt-e helyezve vadveszélyjelző tábla. Ugye ez a sofőr biztosítója szempontjából nagyon fontos, hiszen itt több százezres károkról beszélhetünk. Országos összesítés nincs a vadgázolásos balesetek számáról, már csak azért sem, mert sokan nem jelentik be a balesetet, tartva attól, hogy ki kell fizetniük a vadárát. Kevesebb halálos baleset történt Magyarországon a második negyedévben, mint a múlt év hasonló időszakában, közölte a rendőrség. Az Országos Rendőrfőkapitányság szerint ez az április óta működő, Véda néven ismert új fix trafipaxok hatása. Tavaly április 1-e és június 30-a között 144 ember vesztette életét, míg 2016 ugyanezen időszakában 115-en haltak meg az utakon. A közlekedési balesetek egyik meghatározó oka a sebesség túllépés. Ennek visszaszorításával érhető el, hogy kevesebb baleset történjen, olvasható az ORFK közleményében. A vízhiányos, száraz időjárás, vagy éppen a túl sok csapadék sem kedvez nyáron a kerteknek. Ahol pedig növények vannak, ott a kártevők sem hiányozhatnak, így nyáron is érdemes ellenük védekezni. A legtöbb kertbarátnak azonnal a vegyszeres védekezés jut az eszébe, pedig egy szakemberek által jól felépített kert képes saját magát védeni a kártékony állatoktól.
Kitartó munka és szakértelem kell ahhoz, hogy egy ilyen szép és főképpen egészséges kertünk legyen. Emellett szükségünk van a katicabogára, Süné és a Vakond segítségére is. A szakboltokban pedig ma már több olyan lehetőség van, amely vegyszerek nélkül védi meg kertünket a kártevőktől. Nem kártevő igazából a Vakond, hanem egy jó dolog, mert igazából a talajban lévő kártevőket pajóra gondolván szépen elkapják, meg avval táplálkoznak, de mivel mi nem szeressük a vakontúrásokat a földbe, ezáltal muszáj vagyunk a gyep alatt egy vakonthálót egységesen kötésben lerakni, ezáltal meggátoljuk azt, hogy a füvet tönkre vágja. A hirtelen nagy mennyiségű csapadék majd az azt követő hőség miatt megnövekszik a páratartalom, így egyre jobban elszaporodnak a kertben a gomba és a rovarkártevők. A legjobb módszer a megelőzés, vagyis ha időben kezdünk el védekezni. Főképpen a növény fajtáknál az alapvető a levéltetvek, a pajstetvek, a gyapjas tetvek, az atkák, a tripszek, ezek folyamatosan, és a gomba betegségek, ami nagyon-nagyon csúnyakát tudnak végezni egy növényen, mert egy színes lombon éppen egy rozsda betegsége elterjed, onnantól kezdve nem lehet meggátolni. Kis apró területeket viszonylag meg tudunk fogni, de már amikor el van hatalmasodva, sajnos majd csak jövőre lombulás után, amikor egy új hajtás fog jönni, akkor majd mutatkozik közelből ennek a szépsége. Úgyhogy nagyon oda kell figyelni mindenkinek, hogy időben kell permetezni. Nem kell tehát lemondanunk egy szép kertről a kártevők miatt, csak résen kell lennünk a védekezés során. Ma este hozzák nyilvánosságra az idei felsőoktatási felvételi ponthatárokat. A szeptemberben induló felsőoktatási képzésekre több mint 111 ezeren jelentkeztek. A legtöbben első helyen a gazdaságtudományi, a műszaki és a pedagógus képzési terület valamely szakát jelölték meg. A legnépszerűbb alapképzésnek első helyen a gazdálkodási és menedzsment, második helyen az óvodapedagógus, harmadik helyen pedig a mérnök informatikus képzés bizonyult. Baleset történt tegnap délután a Kállói úton, Nyíregyházán. Egy ukrán terepjáró vezetője nem adott elsőbséget, amikor a főútra hajtott. Ott egy személygépkocsinak ütközött, majd nekilökte egy álló autónak is. Személyi sérülés nem történt, az anyagi kár azonban jelentős. A Hátország a nagy háborúban címmel nyílt kiállítás a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei levéltárban. A közel 150 dokumentumot feldolgozó tárlat az első világháború gazdasági és társadalmi hatásait mutatja be. A vándorkiállítás még 2014-ben a háború centenáriumi évfordulójára készült, egy online elérhető virtuális tárlattal kiegészülve. Közel 150 történelmi dokumentumból álló kiállítás nyílt a megyei levéltárban. A szakemberek eddig nem ismert forrásokat is felhasználtak annak érdekében, hogy bemutassák, milyen hatással volt a hátországokra az első világháború. A kiállítás az első világháborút, az úgynevezett nagyháborút, annak gazdasági és társadalmi hatásai vonatkozásában vizsgálja, mutatja be a levéltári források felhasználásával. 16 darab molinón van ez az anyag kiállítva, amely itt a levéltárban megtekinthető lesz, viszont a Magyarországos Levéltár munkatársai, dr. Völgyesi Zoltán vezetésével, főosztályvezető vezetésével elkészítették ennek a kiállításnak a virtuális változatát, ami nyilvánvalóan egy még nagyobb anyagot dolgoz föl, és kínál az érdeklődő közönségnek. Az első világháború nem csak hadtörténeti szempontból jelentős, gazdasági és társadalmi hatásai is voltak. Ez volt az első olyan háború, ahol tömeghadseregek vettek részt. Az Osztrák-Magyar Monarchia 1914 és 1918 között közel 9 millió férfit hívott be katonának, így a 20-as éveiben járóktól kezdve az 50 éves férfiakig mindenkit alkalmazott a hadsereg. Ami legnagyobb változás az, hogy azáltal, hogy a férfiak tömegesen frontra mennek, ott marad a háttérország férfi munkaerő nélkül. Képzeljük el azt a falut, ahonnan elvitték a férfiakat, és elvitték a lovakat, mert a lovakat is bevonultatják, hiszen kell az igőerő hadseregnek. És ott marad anyuka, gyerekek és a idős nagyszülők lovak nélkül, és szántani kell. Ugye képzeljük el ezt a helyzetet. Persze szakaszosan majd engednek haza katonákat aratáskor mezőgazdasági munkára egy-két hétre, de a mezőgazdaságban például nagyon nagy termelés visszaesés lesz. 1917-ben már kétharmadára esik vissza a gabonatermelés, 18-ra már a felére esik vissza
gabonatermelés. A visszaesés miatt már a háború utáni első évben bevezették a jegyrendszert. Egy másik társadalmi hatása, hogy nők tömegei kényszerültek munkát vállalni. Először a háború alatt kezdett elnői esedni a tanítói pálya, de az egyetemi arányok is megváltoztak. 1917-re a budapesti bölcsész hallgatók nagyobb része már nő volt. A megnyitón az is elhangzott, a magyar társadalom keveset foglalkozik az első világháborúval történelmi jelentőségéhez és utóhatásához képest, pedig fontos megismerni a hátországban történteket is. Mindenképpen érdekes kiállítás, és azt hiszem, hogy nagyon fontos az, hogy itt a látogatók láthassák, mert mint a kiállítás címe is mondja, hogy a hátország a nagy háborúban pontosan azt szeretné bemutatni, nem azt, amit általában hallunk a háborúról, nem a csatateret, hanem pontosan azt, hogy mi is történt azokban az országokban, akik részt vettek a háborúban, és hogy zajlottak a hétköznapok, hogy zajlott az élet, és milyen segítséget, illetve milyen problémákat okozott a háború, úgyhogy azt hiszem, hogy ezt az oldalát is meg kell ismernünk, és ez ebben segít nagyon sokat ez a kiállítás. A vándor kiállítás egy hónapon át látogatható Nyíregyházán, a tárlat virtuális változatát pedig a Levéltár honlapján bárki megtekintheti. Megújult a Maki erdő a Nyíregyházi állatparkban, ahol majat makik között sétálhatnak a vendégek. A parkba hamarosan betekinthetnek, előtte nézzük a híradó további témáit. Bekerült a szkopjai U18-as B-csoportos Európa-bajnokságra utazó szűkített keretbe Fazekas Csaba. A nyíregyházi kosárlabdázó egy évvel fiatalabb a korosztály felső határánál. A magyar válogatott célja a macedóniai kontinens tornán a feljutást jelentő első három hely valamelyikének a megszerzése. Hét új játékossal a soraiban készül a megyei első osztályú bajnokság rajtjára a rakamazi futballcsapat. A továbbra is Madalina György által irányított együttes célja a biztos bennmaradás kiharcolása. A rakamaz a nyitófordulóban a Tuzsért fogadja. Megújult a Maki erdő a Nyíregyházi állatparkban, ahol majott makik között sétálhatnak a vendégek. Az országban csak itt látható tenyészcsapat igen eredményes, hiszen a tavalyi esztendőben is született egy kölyök, így a kicsivel már 6 tagúvá vált a csapat. A Nyíregyházi állatpark talán legnagyobb varázsa, hogy egy tölgyerdőben, természetközeli kifutókban mutatja be földünk állatvilágát. A különleges programok mellett, mint a fókasó vagy a papagáj bemutató, a legnagyobb érdeklődést a Maki erdő övezi, ahol a bátrabb vendégek félmajmok között sétálhatnak. A tarzanösvényének Maki erdeje mellett, ahol a Madagaszkár című animációs filmből ismert gyűrűs farkú makikat lehet testközelből megfigyelni, idén felújították és átalakították a régebbi majomerdőt is. Így a főemlős rajongók egy másik fajjal is megismerkedhetnek, a barna bundájú majott makikkal. A felújított Maki erdőben sárga szakállas, vagy más néven majott makik között sétálhatnak az érdeklődők. A majott maki elnevezés arra utal, hogy egy olyan maki fajról van szó, aki nem Madagaszkáron őshonos, hanem attól egy 100 kilométeren lévő szigeten, Majott szigetén. Sárga szakállas maki egyébként az országban csak itt látható, ráadásul egy tenyészpár keretében, ahol egy egyéves utód is látható a tenyészcsapat között. A sárga szakállas makik igazi légtornászok, ügyesen mozognak a fák ágain, nem ijednek meg attól, hogy hatalmas ugrásokkal közlekedjenek egyik fáról a másikra. Főként gyümölcsökkel táplálkoznak, de alkalmanként virágokat, nektárt, leveleket vagy magvakat is fogyasztanak. A felújított erdő különlegessége, hogy az állatok hatalmas szárazföldi hüllőkkel, sarkantyús teknősökkel élnek közös kifutóban, és az erdőből átláthatunk a világ legnagyobb szárazföldi emlőseire is, az afrikai elefántokra. Bekerült a szkopjai U18-as B-csoportos Európa-bajnokságra utazó szűkített keretbe Fazekas Csaba. A nyíregyházi kosárlabdázó egy évvel fiatalabb a korosztály felső határánál. A magyar válogatott célja a macedóniai kontinens tornán a feljutást jelentő első három hely valamelyikének megszerzése.
Június közepén 17 játékossal kezdte el a felkészülést Székesfehérváron az U18-as fiú kosárlabda válogatott. A korábbi nyíregyházi edző Ferenci Tamás által összeállított keretben helyet kapott a 17 éves Fazekas Csaba is. A románok, csehek, osztrákok és szervek ellen vívott edzőmeccseken a Marsó Nyíregyháza játékosa meggyőzte a szakmai stábot arról, hogy helye van a Szkopjébe utazó keretben is. Jól dolgozott a felkészülés során. Ő volt a 99-es születésű játékosok közül, aki a legjobb teljesítmény nyújtotta, és a bő keretből sikerült a szűkített 12-es keretbe is bekerülni, úgyhogy ez egyértelmű, hogy az ő érdeme. A nyíregyházi játékos örül annak, hogy teljesítményével kiharcolta a helyét az Európa-bajnokságra utazó csapatban. Próbáltam a legjobb teljesítményt nyújtani a válogatott edzőtábor során, és gondolom, hát is remélem az edzők is meg voltak velem elégedve. Persze az is célom volt, hogy bekerüljek a 12-es keretbe, ami sikerült, és hát elégedett voltam nagyon a csapattal is és a munkámmal. A magyar válogatott jól szerepelt a felkészülési meccseken, több győztes mérkőzés után az utolsó két találkozón az A csoport élvonalába tartozó szerbektől mindössze 11, illetve 9 ponttal kapott ki Ferenci Tamás együttese. Mindenféleképpen biztató, hogy egy ilyen kosárlabda kultúrával rendelkező ország csapat ellen helytáltunk és jól szerepeltünk. Mindenféleképpen szeretnénk a csoportból tovább jutni, ehhez az első második helyen kell végezni. Bízom benne, hogy ha 8 között vagyunk a keresztjáték során, 4 közé is bejutunk, és ott már bármi lehet, ha már ott vagyunk, akkor szeretnénk megragadni azt a lehetőséget, hogy az első, második, harmadik helyezett csapat jut fel az A divízióba. A B csoportos Európa-bajnokság pénteken kezdődik Szkopjében. A magyar válogatott elsőként Lengyelország ellen lép pályára, majd a csoportmeccseken még Bulgáriával, Írországgal, Ciprussal és a házigazda Macedóniával találkoznak Fazekasék. 7 új játékossal a soraiban készül a megyei első osztályú bajnokság rajtjára a Rakamazi futballcsapat. A továbbra is Madalina György által irányított együttes célja a biztos bennmaradás kiharcolása. A Rakamaz a nyitófordulóban a Tuzsért fogadja. Július 5-én kezdte el a felkészülést a megyei első osztályú bajnokságra a Rakamazi futballcsapat. A legutóbb a megyei másodosztály Alukonstrukt csoportjának második helyén végző, de így is feljutó együttes szakmai munkáját továbbra is Madalina György irányítja. A játékos keretben jelentős változások történtek, különböző okok miatt 9 labdarúgó távozott, ami az osztályváltást és a megyei Magyar Kupa győzelmet követően némileg meglepetésként érte a vezetőket. Természetesen is szét kellett nézniük a megyei játékos piacon, és találtak is olyan futballistákat, akik segítségével a csapat kiharcolhatja a bennmaradást. Eddig 7 érkeztek, hirtelen nehéz elsorolni. Gégény Misi jött Tiszakanyáról, Ibrányból jött a Lukács Bence és a Csáki Józsi, a Szakolyból jött a Szobonya Gabi, a Majoros Ádám és a Csomány Őrs. És a Nyírsülitól leigazoltunk egy tehetséges támadót, a Petruska Attilát. A csapat kapitánya szerint fontos, hogy a pályán és azon kívül is jó közösség alakuljon ki, mert csak így lehet eredményes a megyei első osztályban a Rakamaz. Az érkezők nagy része az még nagyon fiatal, 18-19 évesek. Aztán hát elsődleges felelőtt szerintem, hogy egybehozzam a társaságot, tehát hangulat szempontjából is megismerjük egymást. Ez fontos az edzéseken is, hogy összekovácsolódjunk minél jobban, és meccseken eredményesek tudjunk lenni, mert nagy hatása tud lenni csapat teljesítményére, hogyha egy baráti társaságról tudunk beszélni egy csapatnál. A Rakamaz az elmúlt hétvégén Tiszavasváriban a Bohács Sándor emléktornán 3-0-ra legyőzte a Hajdunánást, majd a döntőben 4-3-ra kikapott a házigazdák csapatától. Madalina György együttese a bajnokság nyitófordulójában augusztus 14-én a Tuzsért fogadja. Győzelemmel kezdte szereplését a spanyolországi Segovicában Fucsovics Márton. A világranglista 167. helyén álló nyíregyházi teniszező a 64.000 euró összdíjazású kemény pályás torna nyitófordulójában 7-6-6-2-re verte a 240. helyen rangsorolt francia Alexandre Sidorenkót. Híradónk végén nézzük a legfontosabb híreket még egyszer röviden. Akár 1 millió forintnál is többet fizethet az az autós, aki egy nagy testű őzet gázol el, éppen ezért sokan nem is jelentik a balesetet. A napokban kezdődött és augusztus közepéig tart az állat nász időszaka, ilyenkor pedig bármikor az utakra tévedhetnek.
Az őz a leggyakoribb nagyvadfaj Magyarországon, és több tízezres az állomány Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében is. A vízhiányos, száraz időjárás, vagy éppen a túl sok csapadék sem kedvez nyáron a kerteknek. Ahol pedig növények vannak, ott a kártevők sem hiányozhatnak, így nyáron is érdemes ellenük védekezni. A legtöbb kertbarátnak azonnal a vegyszeres védekezés jut az eszébe, pedig egy szakemberek által jól felépített kert képes saját magát védeni a kártékony állatoktól. A Hátország a nagy háborúban címmel nyílt kiállítása a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei levéltárban. A közel 150 dokumentumot feldolgozó tárlat az első világháború gazdasági és társadalmi hatásait mutatja be. A Vándor kiállítás még 2014-ben a háború centenáriumi évfordulójára készült, egy online elérhető virtuális tárlattal kiegészülve. A Kölcsei Televízió híradóját látták július 26-án kedden. Friss hírekkel holnap este jelentkezünk, addig is látogassák honlapunkat. Én munkatársaim nevében is köszönöm szépen a figyelmüket, viszontlátásra! Folytatódik a zivataros időjárás. Front nincs a közelünkben, így a helyi hatások, illetve a fölöttünk lévő nedves, labilis rétegződésű légtömeg alakítja időjárásunkat. Éjszakára a záporok, zivatarok többnyire megszűnnek, a maradvány felhőzet is lassan csökken, fokozatosan megnyugszik a légkör. Hajnalra a völgyekben párásságra, foltokban ködre lehet számítani. Reggelre általában 17 fokig csökken a hőmérséklet. Holnap napközben a fátyolfelhők és a néhány órás napsütés mellett napközben egyre magasabbra törő gomoly felhők alakulnak ki, és délután már többfelé lehetnek intenzív záporok, zivatarok, kisebb körzetekben felhőszakadás, esetleg jégeső is. A mérsékelt változó irányú szél csak zivatarok környezetében erősödik meg átmenetileg. Délutánra 30 fokig emelkedik a hőmérséklet, fronthatás nincsen térségünkben. Csütörtökön még folytatódik a füllett meleg idő, intenzív záporokkal, zivatarokkal, néhol felhőszakadással. Péntektől csökken a csapadékhajlam, a hétvégére egyre melegebb léghullámok érik el az országot, vasárnap országos kánikula valószínű. Az augusztus hidegfronttal indít, amely záporokkal, zivatarokkal érkezik, a front mögött kedre néhány fokot visszaesik a hőmérséklet.